Sziasztok srácok! A mai videóban Stumble Guys Block Dash endlessezni fogunk, azon belül vévezni. És hát megpróbáljuk elvinni Wave 500-ig. Kettő segítőmmel, Marci. Sziasztok! És Barnabással. Sziasztok! Én meg kiestem ugye a ping miatt. Már csak Barnabás él. Mindenképp iratkozzatok fel. Mindenkinek van rúgása, meg labdája, meg tauntja, meg boxa. Iratkozz fel, hogy ne maradj le. Befagytam. Jó. Befagytam, srácok, de ugye visszahoztam skill-lel. Na. Itt vagyunk, és akkor töröm. Itt így kitörtem. Most én is jövök itt. Mert amúgy én itt szoktam, hogy így átjövök. A Wave 30-at mindjárt elérjük. Ha nem esek. Mondom, ha nem esek ki. De szerencsére nem történt meg. Igen. Ne is emlegessük. Wave 27. Barni nagyon pörög forog. Na ugye megint pingeltem, és akkor... Jó. Wave 30-at el is értük. Simába. Eddig nagyon jól nyomjátok. Wave 34. Szép. Nagyon csöndben vannak. Koncentrálni kell azért. Igaz, hogy a Wave 100 az könnyű, de azért még ott is koncentrálni kell. Stuntal is meg lehet csinálni, akinek az van. Jaj, kicsit felment a pingem egy másodpercre. Mondjuk, ha még egy másodpercre megy fel, az nem baj. Nagyon jó. Jó, nem megjöttem. Ja. Mindjárt megvan a Wave 50. Mindenképp iratkozzatok fel, hogy meglegyen az 50 feliratkozó, mert jelenleg 23 van. És ha meg lesz az 50 feliratkozó, lesz live, és tudtok ti is játszani velem. Vagy esetleg a segítőimmel. Jó, a Wave 50-es már ott is van. Stabilan. Wave 51. Stabilan. Nem félek. Semmi. Barnabás is visszahozta. Gyönyörű. Wave 53. Így kezdésnek, így első körnek még nem is olyan rossz. Egyelőre nagyon jó. Itt aztán így beadjuk. Még amúgy műkszik a rúgásom. Bocsánat Barnabásnak, amiért felrúgtam. Mutattam.
Wave 58. És itt szoba jön. 59. Wave. 60-as wave stabilan. Ott is van a képernyőn. 61-es is megvan, 62-es is. Végén meg lesz a 300. Hogy ez jó lenne. Mit művelt a ping? 65 wave stabilan. 65. És már csak 35 wave választ el. 35 wave az easy. Az már nem sok. Addig én ki is lépek. Barnabás, ne roncsd el. Szép, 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 szép. Stabilan. Na én vitály. Stabilan ott van a 69-es wave. Addig nagyon jó. Már kezd ugye elvilágosodni. 70-es wave. 71. Az. És azért már gyorsabban mennek az akadályok. Kicsit jobban kell rájuk vigyázni. Blockdashbe klatcsolgatok, eddig beadtam 6 klatcsot. Wave 74. És Wave 75. 25 wave választ el. 25 wave. De azért 100-nál nem állunk meg. Hetvennyolcas wave. Nyolcvanas stabil wave. 20 wave választ el. Minket a 100-as wave-től. Már csak 16, 16, 17. 17 wave. 16 wave. Marci 16 wave és wave 100. Marci. Az jó. 15. 14 wave. Na, eddig jó nagyon. Nagyon. Szegény Marci kiesett. Pali kiesett, mint Marci. Aj, nem szabadkod. Jó, 10 wave választ el. 10 wave választ el a 100-as wave-től. Menjél, Barnabás. De azért már könnyebb trükközgetni, mert gyorsabban jönnek. Jaj. Wave 93-as itt is van. 100 fölött már nem azt mondom, hogy könnyebb, de egy kicsit, mert ugye gyorsabban jönnek az akadályok. Menjél, menjél, menjél. Add be. Jó? Nyomjátok. 5 wave! 5 wave választ el. 4 wave. Add be. És a ping nem húz le semmilyen blokk se. 3 wave. 2 wave. És 99-es wave. És átmegyünk rajta. És vamos, uraim! Ott van a 100-as wave. GG. 100-as wave. Ott is vagyunk. 10 perc alatt. 102-es wave. Ne! Jó, nem. A 104-es wave-nél járunk.
Meg lesz olyan a 300. 300 az nem, de a 200 az. Arra már van esély. Mert ugye így gyorsulnak az akadályok. Fú, itt már rohadt gyors amúgy. ...108-as vév. Rekorddöntés meg lenne. Csúcsát. Megdöntjük a 158-as vévet, akkor én már boldog vagyok. Rekordja, de ugye Barinak meg nekem, azt ketten csináltuk, 174 vév a rekordunk, tehát az nem biztos, hogy meg lesz. Hát az nem biztos, de 200-nak meg kéne. 113 vévnél járunk. Innen amúgy már nehéz így elrontani a trükköket, mert ugye már gyorsak az akadályok. Kivéve én már itt ezt csinálom, mert már nagyon gyors. 115-ös vév, jaj, és majdnem meghaltam. Jó. Mit? 117-es vév. De miért ezt adja? Ez egy nagy rosszaság. Jó. 119-es vév. 120-as vév. Meg is lenne. Gyerekek. 121. Mi van veletek? Gyerünk. Közben... Na. 125-ös vév. Úgy látszik. Én itt vétédes ezek. 126-os vév meg is van. Barnabás, kérlek, ne ess ki. Jó kis vévezés amúgy. 12 perc alatt. Ez tök jó. VTD-sbe 320-as ping. Az a baj, hogy 15 percnél nem lehet hosszabb a videó, és 2 percünk van. És itt vagyunk 132-es vévnél. Tabletet le kell... Majd, ha tudsz, akkor gyorsan indítasz újat. De nem lehet egybevágni, az a baj. Hát ma külön. Na. Legalább amúgy hallották, az a jó. Majd lesz egy shorts videó, hogy meddig jutottunk el. Majd leképernyőképezem, és akkor majd kirakom. ...140-es vév stabilan itt ficeg. Na én is labdázok, mert nagyon gyors. Egy perc. 150-es vév szerintem meg lesz. Én labdázok. Ne! 146-os vévnél megnyertem. No. Na ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok!